Nagy szeretettel köszöntelek benneteket a Jézus Krisztus jó híréről szóló üzenetem 4. részénél, amely János evangéliumát fogja egy kicsit taglalni. Először egy kis ismétlés, amit már hallhattatok az előző 3 evangélium kapcsán is. Itt, ha gondolod, esetleg egy picit ugorhatsz odébb. Szóval az Új Szövetség 4 könyvvel kezdődik, melyeket evangéliumoknak nevezünk. Máté, Márk, Lukács és János voltak az íróik. Mindegyik Jézus földi életéről számol be, ezért is nevezik őket evangéliumnak. Na de mi az, hogy evangélium? Azt jelenti jó hír, amit leginkább a János 3.16 versen lehet meghatározni a legfrappánsabban, hogy mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta érte, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ugye Jézus és az Atya egy tökéletes kapcsolatban éltek az örökké valóság dimenziójában, de Isten értünk érzett szeretete miatt elküldte az ő fiát a világunkba, és így Jézus letéve dicsőségét és isteni erejét felvette az emberi létformát. Máriától megszületett, egy tökéletes életet élt, de a bemerítkezésekor szállt rá először Isten szelleme, és ruházta föl mennyei erővel, természet fölötti szolgálatra, ami azért fontos, mert Jézus nem mint Isten engedelmeskedett, és nem mint Isten élte le az ő életét egészen a bemerítkezéséig, hanem mint embernek a fia. Persze Isten is volt, hiszen a mennyei atya génjei is ott voltak benne, úgymond, de mégsem tett semmiféle csodát a saját erejéből, addig és utána sem a saját erejéből, hanem a Szent Szellem erejéből emberként mutatta be ezeket a csodákat. Ez azért nagyon fontos, mert ezáltal Isten bemutatta nekünk, hogy mit akar rajtunk keresztül, az ő újabb szellemi fiaink keresztül elvégezni, az ő szellemének ereje által. Tehát Jézus 3 éven át bemutatta Isten szeretetét és erejét, tanított, gyógyított, szabadított, csodákat tett, a kereszten pedig kifizette az általunk elkövetett minden büntetését, és hogy Isten bebizonyítsa egyrészt azt, hogy ő tényleg bűntelen és nem volt méltó a halálra, és hogy ő egyébként elég erős és hatalmas arra, hogy meg tudjon minket menteni, és a megváltásunkat teljessé tudja tenni, feltámasztotta Jézus Krisztust a halálból a 3. napon. Ha te ebben tudsz hinni, tudsz ebben bízni, akkor ő szabaddá tud téged tenni büntetéstől, ítélettől, és fel tud szabadítani az Istennel való közösségre és áldásokra. Tömören lényegében ez a jó hír. Ezt a történetet beszéli el minden 4 evangélium, és hát ugye fölmerült már a kérdés, de miért kell mind a 4, vagy miért kell egyáltalán több? És erre hoztam azt a példát a gyémántról, hogy amikor ránézel egy gyémántra síkban, nem látod minden egyes részletét, amit rejt, ami benne van, mert ugye sok-sok oldala, úgymond sok-sok siszolt lapja van, mindig, amikor más-más szögből nézed meg, olyan részleteit látod meg, amit azelőtt nem láttál. És pontosan így van ez Jézussal is. Egyetlen életképes sem mutatja be őt a maga teljességében, sőt, még a 4 evangélium sem mutatja be őt a maga teljességében, de legalább ennyivel is több perspektívából ismerhetjük meg őt, hiszen mindegyik más-más nézőpontból íródott, más hallgatóságnak, más okokból, de együtt azért mégis egy nagyon sokoldalú képet tudnak nekünk adni a világ megmentőjéről. Ugye most, hogyha megengedétek, gyorsan összefoglalnám Máté, Márk és Lukács evangéliumának is a lényegét ismétlésképpen, majd rátérek Jánosra. Ugye tehát Máté evangéliumát Máté, azaz Lévi írta. Ő az evangéliumát kifejezetten a hébereknek, a zsidó embereknek írta, és szerette volna benne bemutatni Jézust, mint Izrael messiását. Éppen ezért a benne található családfa Ábrahámig, a zsidók ősatyáig megy vissza, és hát benne van nagyon fontos Dávid király is, hiszen Jézus Dávid fia, Dávid utóda volt, ugye Dávid volt az első, akit Isten úgy nevezett meg, hogy fiaként fog vele bánni, és nem csak egyszer szolgájaként, szóval egy egészen új vonalat indított meg Dáviddal, Dávidért, az ő hite miatt, és hát Jézus Krisztus ebben a dávidi fiúságba kellett, hogy benne legyen, ezért is van többek között benne kiemelve a családfájában, hogy ott van Dávid király.
És alapvetően Máté nagyon sok ószövetségi proféciára helyez hangsúlyt, pont azért, hogy bizonyítsa a zsidóságnak, hogy Jézus Krisztusban teljesedtek be ezek. Aztán Márk Péternek a munkatársa volt már az apostolok cselekedetei idején, amikor az a könyv íródott, rómaiaknak írta alapvetően az evangéliumát, tehát pogány embereknek, és mintha tökéletes szolgát akarta bemutatni Jézust, ezért nincs is benne családfa, hiszen egy szolgának senki nem kíváncsi az őseire, és alapvetően Márk egy mozgalmas evangéliumot írt, nem túl hosszú, tehát jóval röviden, mint a többi, viszont tele van actionnel, hogy úgy mondjam, folyamatosan a tettekről van benne szó, hogy Jézus mit tett, mit csinált, és ment, és jött, és aztán is így. Erről szól Márk. Aztán Lukács egy görög orvos volt, aki alapvetően a görögöknek, pogányoknak, nem zsidóknak írta az evangéliumát. A tökéletes emberről tárgyalja is a születésének szinte minden körülményét, a legrészletesebben ugye jegyzetelte le, és járt utána Jézus születése körülményeinek. Ő a származását ugye Ádámig vezette vissza, hiszen az embert akarta bemutatni, akinek hát ugye az ősatja nem más, mint az első ember volt. És végül akkor nézzük János evangéliumát. Ugye János nem más volt, mint Jézus szeretett tanítványa, ahogy ő maga is fogalmaz az evangéliumában. Ő úgy általánosságban a világban élő hívőknek, a világnak írta ezt az evangéliumot, nem volt egy kifejezett célcsoportja, speciális célcsoportja, és Jézus, mint a megváltót, mint a tökéletes megtartót szerette volna leginkább bemutatni, az öröktől fogva létezőt, az Istent, és ebből kifolyólag elég sok izgalmas dolgot találunk nála, amit semmelyik más evangéliumban nem. Talán az egyik legfontosabb célja ennek az evangéliumnak a hitnek a felélesztése. Ezért is gyakran javasolják azt egy új megtérő, vagy éppen egy érdeklődő számára, hogy elsősorban, vagy először a János evangéliumát olvassa el, mert ez egy ilyen hitébresztő evangélium. Úgyhogy most ezt fogjuk átnézni. Ugye Máté, Márk és Lukács evangéliumait úgynevezett szinoptikus evangéliumoknak is nevezik, amiatt, hogy együtt látó evangéliumoknak, ugye amiatt is, mert hát néhány éven belül íródtak, valószínűleg a Krisztus után 60 és 65 között, és elég hasonló nézőpontot képviselnek. János evangéliuma viszont közel 30 évvel később íródott a történészek szerint. Ő volt az utolsó, ugye a 12 első apostol közül, aki még életben volt akkor. És ő felismerte, hogy sok olyan dolog van, amit Jézus tett és mondott, amit még nem jegyeztek fel. Így hát azért írt, hogy kitöltse ezeket a réseket, úgymond, és még teljesebb képet kaphassunk Jézusról, a világ megváltójáról. Nézzünk először néhány kulcs tényt János evangéliumából. Ugye a könyv célja a János 20:31-ben olvasható. Ezek azért irattak meg, hogy higgyétek, hogy Jézus a Krisztus, az Isten fia, és hogy ebben a hitben életetek legyen az ő nevében. Tehát János különös hangsúlyt fektet a hitre, de még egy nagyon fontos dologra, Jézus istenségére. Jézusnak a preegzisztenciájával kezdi, hogy ilyen kis idegen szavakat is használják, tehát a megtestesülése előtti lényegével, és a Jézus és az Atya közötti egységre összpontosít nagyon sok helyén az ő evangéliumának. Bizonyos kulcsversek az ő evangéliumában, a János 3:16-17, ami részben már elhangzott, szokták ezt az evangélium szívének és az örömhír szívének is nevezni, mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisző benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen, mert Isten nem azért küldte fiát a világba, hogy kárhoztassa a világot, hanem hogy üdvözítse a világot általa. És a János 14:6 is egy hasonlóan nagyon fontos vers. Jézus így válaszolt, mármint tanítványainak: Én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem mehet az Atyához, csak is általam. János evangéliumát röviden úgy tudnám ismertetni, hogy az első része, az első fejezetében van egy hosszabb prológus, ami Jézusról, a megtestesült igéről, a megtestesült szóról szól. Majd Jézusnak olvashatjuk az evangéliumi üzenetét és a szolgálatát, ez egészen a 12. fejezetig, majd a 13-17-es fejezetekben Jézus
tanítványai felé való szolgálatáról és beszédeiről olvashatunk, majd a 18-19. fejezetben a keresztre feszítése és a halála van megörökítve. Végül újból a tanítványok felé való szolgálata, miután feltámadt, ez már a 20-21-es fejezetek, amik taglalják. Na de szaladjunk vissza egy kicsit, egy fontos kérdés az, amit talán nem tisztáztam még, hogy ugye ki volt János, ugye röviden említettem. Ugye János az evangélium a 21. fejezet 20-as versben szerzőként azonosítja magát, az evangélium szerzőjeként, és azt állítja, hogy ő az a tanítvány, akit Jézus szeretett. Ezt nem, minthogyha a többieket nem szerette volna, talán ezt úgy interpretálhatjuk, hogy János apostol volt az egyik legközelebbi, hanem a legközelebbi földi barátja a názereti Jézusnak. Erről a 13, 23 és 20. fejezet második vers is utal és megerősíti azt. János szerzőségét a korai egyházban általánosságban elfogadták. Ő egy sikeres üzletember volt a maga módján, 5 üzlettárs egyike egy halászati vállalkozásban, mondhatnánk mai kifejezésekkel, amely egyébként számos alkalmazottat foglalkoztatott. Erről a Márk evangéliumában is olvashatunk. És a kaparnaumi üzlet mellett Jánosnak Jeruzsálemben is volt egyébként egy háza, tehát tényleg egy sikeres srác volt, erről a János 19-27 is tanúságot tesz, és ráadásul személyes ismerőse volt a főpapnak, lásd János 18-ban, szóval János egy befolyásos, valamilyen szinten üzletember, befolyásos halászember volt. Az egy másik jó és izgalmas kérdés, hogy a főpappal való barátsága miből fakad, de most erre nem térnék ki, itt nem szeretném taglalni. Az ősegyháznak viszont vezetőjeként János főként Jeruzsálemben élt, apostolok cselekedetei meg külső források szerint. Későbbi éveit aztán, erről már nem az evangéliumok, illetve nem a Biblia számol be, Efezusban töltötte, ahol egyébként megírta az evangéliumát és 3 levelét, ami szintén az új szövetség része. Végül Pátmosz szigetére száműzték, ahol írta meg végül a Biblia utolsó könyvét, a Jelenések könyvét. Evangéliumának keletkezési idejét általában Krisztus után 90 körülre teszik. Nézzünk most néhány kulcstényt János evangéliumából. János evangéliuma az utolsó megírt evangélium, amely teljessé teszi a Jézusról alkotott bibliai képet. Biblia értelemben ugye a befejezettséget, teljességet, tökéletességet ábrázoló szám az a 7-es. És pont annak hangsúlyozására, hogy ez az evangélium a Jézusról szóló kinyilatkoztatások teljessége, befejezése, János a 7-es szám köré építi sok szempontból az ő evangéliumát. 7 jelet mutat be, ugye csodákat, 7 én vagyok kijelentést tesz bennük Jézus, és 7 nagyobb kijelentést mond még és ad önmagáról. Na, nézzük meg ezeket felsorolásszerűen, majd egy-egy példát is. Nézzük János evangéliumának 7 jelét. Az evangéliumában János a csodákat jeleknek nevezi következetesen, ugye a jel az egy önmagán túlmutató dolog. Minden jel rámutat valamire Jézus személyiségével kapcsolatban, és okot és indokot szolgáltat arra, hogy higgyünk ő benne. Ez a 7 jel nem más volt, mint a víz borrá változtatása, a nemes ember fiának meggyógyítása, a Betesda-tavi gyógyítás, az 5000 ember megvendégelése, a vízen járás, a vakon született ember meggyógyítása és Lázár feltámasztása. Aztán ott van a 7 vagyok kijelentés. Az első volt, hogy én vagyok az élet kenyere, az erő és gyógyulás forrása. Én vagyok a világ világossága, aki szabadulást hoz a sötétségből. Én vagyok a juhok ajtaja, aki védelem a veszedelem idején. Én vagyok a jó pásztor, aki leteszi az életét, hogy megszabadítson az ellenségtől és bevigyen Isten áldásaiba. Én vagyok a feltámadás és az élet, aki örök és bőséges életet ad. Én vagyok az út, az igazság és az élet, aki olyan kapcsolatba visz be az atyával, hogy átéld az ő salomja teljességét, és végül én vagyok az igazi szőlőtő. A vele való egyesülésben mindent megkapunk, amire szükségünk van a virágzáshoz. Azzal, hogy magát Jézus úgy nevezi, hogy vagyok, azt üzeni, hogy kész mindezekké lenni ma is, a mi számunkra is. És aztán a 7 fő példázat,
Jézus ezekben tanít minket az újjászületésről, az élet vizéről, az Isten fiáról, az élet kenyeréről, az életet adó szellemről, a világ világosságáról, és végül a jó pásztorról. Nézzük is meg mindjárt az egyik példázatot az életnek a vizéről. Talán ez egyik kedvenc elbeszélésem a János evangéliumában, ugye a samáriai asszony története másképp mondva. Ugye János 4:3-tól 4-ig olvashatjuk, hogy Jézus elhagyta Júdeát, és itt a térképen láthatjátok is, hogy ugye észak felé vette az irányt, Galileába akart menni, és ugye úgy mondja az írás, hogy át kellett mennie Samárián. De miért kellett neki oda mennie? Miért kellett Samárián átmennie? Ugye általában a zsidók maximálisan elkerülték a samáriaiakat, inkább kétszer keltek át a Jordánon, és a folyónak a bal partja felől kikerülték egész Samáriát, hogy a lábukat se kelljen oda betenni, és úgy mentek föl, ha kellett Galileába, vagy onnan úgy jöttek le Júdeába. Ugye a Júdeából Galileába utazó zsidók utálták a samária belieket. És mégis fölmerült akkor a kérdés, hogy miért mondja azt az írás, hogy Jézusnak át kellett mennie Samárián? Hát azért, mert az Atya tervezett ott egy isteni találkozót, Jézus Krisztus és egy másik illető számára. És ez van megírva a János 4-ben. Ugye ott ő megállt egy kútnál, egy samáriai kis faluban, Sikárban, hogy megpihenjen. Ugye a tanítványait elküldte pár cuccéri, ott maradt a kútnál. És ugye hát ilyen délidő körül volt, legmelegebb része időpontja napnak, és egy samaritánus asszony jött oda a kúthoz, hogy vizet merítsen. Jézus pedig inni kért tőle. És az asszony megdöbbent, hogy szóba állt vele, mert hogy a zsidók ugye még csak nem is álltak szóba a samáriaiakkal, hát ugye ezt sem mentek arra, de ha már arra mentek valamiért véletlenül, akkor nem álltak velük szóba. Ráadásul ez a hölgy ugye hölgy volt, szóval egy nő volt, és még nem csak hogy szamáriai volt, hanem az asszonyok között is egy igen rossz hírű asszony, még a saját népe sem állt vele szóba. Úgyhogy ez az asszony sajnos megszokta, hogy nem nagyon beszélget vele senki, gyakorlatilag egy számkivetett volt, és ahogy a történet kibontakozik, megtudjuk, hogy hát azért, mert egy ilyen férjről félrejáró nőci volt. Az 5. férje után már azt is feladta, hogy egyáltalán a házasság látszatát megtartsa, és egyszerűen csak ilyen élettársi kapcsolatba összeköltözött a pasiával. Tehát abban a társadalomban nem tekintették őt többnek, mint egy prostituáltat. Hát ezért se jött ki reggelente vizet meríteni még a hűvös alkonyatkor a többi asszonya, mert hát valószínűleg, hogy ahogy a zsidók kerülték a samáriaiakat, úgy kerülték a samáriaiak ezt a nőt. Úgyhogy megvárta szépen, amíg azok elmentek, és egyedül jött le a kúthoz. Hát mondhatjuk azt, hogy ez a nő volt ott Samáriában majdnem, hogy a legalja az ott élőknek. De Jézusnak volt valamije ennek az asszonynak a számára is. Azt mondta, hogy miközben beszélgettek, hogy ha tudnád, ki vagyok, te kértél volna engem, és én adnék neked élővizet. Mert aki az én vizemet issza, soha nem szomjazik meg. Mert a víz, amit én adok, forrássá válik benne, és olyan víz ömlik belőle, amely örök életet ad. És ez az asszony, hogy Jézust hallgatta, valami történt benne. Isten szava, igéje behatolt a szívébe. És a hite elkezdett növekedni. Visszaszaladt a városba, és az egész falut oda vezette Jézushoz. És itt nem is állt meg a történet. Később a korai keresztény írók szerint ennek a nőnek a neve Fotina volt, és miután találkozott Jézussal, és 5 nővérét és 2 fiát is az Úrhoz vezette, mindnyájan fáradhatatlan evangélisták lettek. Sőt, bármennyire is kiveri ez némelyeknél a biztosítékot, később apostolként küldték ki őt apostoli szolgálatra az afrikai Kartágóba, hogy ott hirdesse az evangéliumot. Mártírhalált halt a Néró alatti üldözések idején Jézus Krisztusért. És ma úgy tisztelik őt, mint a történelem első emberét, aki az evangéliumot hirdette. Azért ez nem rossz kis út. A saját néped legaljától eljutni, hogy téged tisztel úgy világszerte sok ember, aki ismer, aki hallott rólad, hogy te voltál az első evangélista. Nem rossz.
Nézzünk most egy vagyok kijelentést. Az egyik kedvenc vagyok kijelentésem a János 8-ban olvasható. Ugye néhány farizeus odaszólt Jézusnak, hogy Ábrahám meghalt, és a próféták is meghaltak, te pedig azt mondod, hogy aki a te szavadra hallgat, az soha nem ízleli meg a halált. Talán te nagyobb vagy, mint a mi atyánk Ábrahám? Mit gondolsz? Ki vagy te? Jézus azt válaszolta nekik, hogy én az igazat mondom nektek. És figyeljetek jól, mert mielőtt Ábrahám megszületett, én már vagyok. Érdekes, nem azt mondta, hogy én voltam, hanem hogy én vagyok. Ugye erre azok köveket szedtek fő Septibe, hogy agyon kövezzék őt. Most long story short, tehát röviden, Jézus és a farizeusok közötti szóváltásban Jézus egy rejtélyes kijelentést tett itt. A farizeusok meglehetősen heves választ adtak erre. Annyira felháborította őket, hogy Jézus vagyoknak nevezte magát, hogy azt mondta magára, hogy én vagyok, hogy rögtön megpróbálták őt megölni. Na most, hogy megértsük, hogy mi történik itt, ehhez a 2 Mózes 3-hoz kell egy kicsit visszalapoznunk. Itt a 2 Mózes 3-ban láthatjuk, amint Mózes lyukat pásztorol, a kis birkáit ott pásztorolgatja a pusztában. Izrael kegyetlen rabságba tartották akkoriban ugye Egyiptomban, és Istenhez kiáltottak, és hát Mózes, aki gondolta, hogy majd ő saját maga úgy megpróbálja meg megmenteni őket a saját kis erejéből, adjon csapva egy egyiptomit, amikor az egyik honfitársát bántotta, hát száműzetésbe került. 40 évig terelgette a birkákat, de aztán eljött az idő, hogy Isten cselekedjen. Megjelent Mózesnek egy égő csipkebokornak a közepén, és megbízta ugye, hogy térjen vissza Egyiptomba, vezessen a népét a szabadságba. És akkor ugye Mózes azt kérdezi ekkor a furcsa jelenéstől, attól, aki szól hozzá, hogy mit mondjak, hogy ki küldött engem. Mit kérdezett tehát itt Mózes? Gyakorlatilag meg akarta tudni Izrael istenének a nevét. Hogy kicsoda ő, hát mondjuk most mit mondjak. Van itt, ismerjük Egyiptomban az Ápisztól kezdve a Rá, keresztül az Anubis meg a stb. Hát te ki vagy? Te melyik Isten vagy? És akkor Isten meg is mondja neki, azt mondja neki, vagyok, aki vagyok. Azt mondja, én vagyok a vagyok, az önmagában létező. A nem teremtett teremtő, aki mindig van, aki nem volt, meg lesz csupán, hanem a múltban is van, a jövőben is van, meg most is van. És ahogy Isten később leleplezi magát egyébként a Jelenések 1.8-ban, ez erre egy kicsit ugye összecseng, hogy én vagyok az alfa és az omega, a kezdet és a vég, aki volt, aki van, és aki eljön, a mindenható. Ugye a vagyok azt jelenti, hogy ő a mindig jelenlévő Isten, aki megmenti a népét. Isten azt mondja, hogy vagyok, aki vagyok. Aztán hozzáteszi, mondd meg tehát Izrael fiainak, hogy a vagyok küldött ti hozzátok. Hogyha kérdeznék, hogy mégis ki vagyok én. Héberül a Jahve, a JHVH, Jahve név, egyébként a vagyok igéből származik. Tehát Isten most először a történelemben tárja fel itt Mózesnek az égő csipkebokorból az ő szövetségi nevét. Jahve az Istennek a személyes neve, ez az ő tulajdonneve. Bármely istenséget lehet és szoktak is úgynevezett Istennek nevezni, de Jahve az az egy igaz Istennek a neve. Ilyen név nincs másik. Amikor tehát Isten meg akarja mondani népének, hogy ki ő, akkor azt mondja, hogy vagyok. Nos, ha mindezt megérted, akkor érted, hogy miért volt Jézus kijelentése a János 8.58-ban annyira felháborító a farizeusok számára. Tudjuk, hogy Jézus azt mondta, hogy mielőtt Ábrahám volt, én vagyok, Jézus a vagyok nevet, a Jahve nevet, Isten legmagasztosabb, legszentebb nevét vette, és magára vonatkoztat, hogy a zsidók ki sem mondták ezt a nevet, Jézus megközölte, hogy ő Jahve. Más szavakkal kifejezve, azt mondta, hogy én vagyok Jahve, Izrael szövetséges Istene személyesen. Hát mikor a farizeusok ezt meghallották, hát agyhúgykövet kaptak rögtön, meg akarták rögtön kövezni őt, és tudták, hogy Jézus kifejezése egyébként abban a, hogy úgy mondjam, közegben, és ahogy úgy elhangzott, nem más, mint egy istenkáromlás, ami egyébként valójában az, ha csak ő tényleg nem Isten, ha csak ő tényleg nem Jahve. Hát pont ez az, amit nem értettek, hogy Jézusnak minden joga megvolt ahhoz, hogy vagyoknak nevezze magát, mert hogy ő valójában az Isten.
Úgyhogy az új szövetség nagy igazsága ez, hogy Jézusban Jahve, a Teremtő Isten emberi testet öltött. János evangéliuma első fejezetében ugye azt mondja az író, tehát János, hogy az ige, a szó, az Isten szava testé lett és közöttünk lakott. Az ige az egy másik címe, neve volt Jahvénak, az ószövetségi teremtőnek. Tehát Jahve emberi testet öltött és közöttünk sátorozott, közöttünk lakott. Azért jött, hogy mindazzá legyen, amire csak szükségünk van. Na ebből a vagyok kijelentésből folyik az evangélium összes többi vagyok kijelentése. Olyan ez, mint egy biankó csekk. Jézus azt mondta, én vagyok az élet kenyere, a világ világossága, a jó pásztor, stb. Stb. Tehát Jézus tényleg a hatalmas vagyok. Most pedig jöjjön a kedvenc jelem a János evangélium második fejezetből. Ugye Jézus bemerítkezett, visszatért a pusztában való megkísértése után, és tanítványaival úton van Kafarnaumba, ahol aztán majd megkezdi a démonok kiűzésével és a gyógyítással kapcsolatos szolgálatát. De előtte még megállt egy Kána nevű kis faluban, hogy részt vegyen néhány családi barát esküvőjén az anyukájával és a tanítványaival. Ugye az első században egy zsidó esküvő nem egy ilyen 30 perces esemény volt, letudtuk páran, azt szevasztok, ígyunk, menjünk haza, hanem az esküvő az egy teljes hétig tartó lakoma, tánc, büfé, örömünnep, stb. Volt. Jézus tehát elment erre a menyegzőre az anyukájával, és a tanítványai is vele mentek. És ugye a tanítványok már hallották a bemerítő János bizonyságát Jézusról, de még nem igazán ismerték meg Jézust úgy igazából, úgy mélységében. Nem voltak azért teljesen biztosak abban, hogy kicsoda ő. Nos, telt múlt az idő, a hét közepén, ezen a menyegzőn bizony elfogyott a bor. Hát ez komoly dolog. Ugye a zsidók számára a bor az öröm jelképe, és hát senki nem akar egy olyan esküvőt, amiben nincs elég öröm, hogy finoman fejezzem ki magam. Mária, Jézus anyukája ezért segítségül fordult a fiához, aki eleinte ugye ellenkezett, de valahol Mária szíve mélyén tudta, hogy azért nem fogja elutasítani őt, meg hát valahogy talán Mária is megsejtette, hogy itt valami fontos dolog fog történni, vagy történhet, és ezért a szolgáknak, annak ellenére, hogy Jézus még látszólag kérette magát, meghagyta, hogy kövessék mindazt, amit Jézus mond. Hát mi csinált Jézus? Ugye körbenézett, nézte, hogy mi áll rendelkezésre, és ez a fantasztikus a mi Istenünkben, hogy Isten mindig abból hozza ki, a legtöbbet abból tölti be a szükségeket, ami van. Na, nézzük, volt itt, kérem szépen, 6 darab víztároló korsó, ugye a rituális tisztálkodáshoz. Ugye minden alkalommal, amikor a zsidók étkezéshez készülöttek, akkor egy ilyen rituális kézmosáson kellett átesniük, ezért alapvetően rengeteg vízre volt szükség, és az ugye nem folyt onnan a csapból, meg nem is biztos, hogy közel volt a forrás, szóval sok vízre volt szükségük, és ezek az edények ugye arra voltak ott, hogy tele legyenek merve vízzel, hogy aztán amikor kell a kézmosáshoz, meg egyéb tisztulási dolgokhoz, akkor legyen hova nyúlni. Ezek olyan 75-110 literesek voltak körülbelül, tehát durván mondhatom azt, hogy ilyen hektósak lehettek nagyjából. Tehát nem ivóvíz volt bennük alapvetően, hanem mosóvíz. Jézus azt mondta hirtelen felindulásból a szolgáknak, hogy na akkor töltsétek meg teljesen az edényeket, hogy legyenek tele, és aztán vigyetek belőle a násznagynak. És amikor a násznagy megkóstolta a vizet, olyasmit mondott, ami mindenkit meglepett. Fogta, félrehívta a vőlegényt, és azt mondta neki, mindenki előbb hozza ki a legjobb borát, majd az olcsóbbat, miután a vendégek már eléggé be vannak piálva. De te meg itt a legjobb bort mostanáig tartogattad? És ekkor a tanítványok rájöttek, hogy csoda történt. Jézus borrá változtatta a vizet. Bizony. Hát ez a szakasz egyébként néhány embert egy kicsit frusztrál. Ugyanis azt tanítják, angol száz országokban divat ez egyébként, ahogy én tapasztaltam, hogy az új szövetségben a bor valójában csak szőlőlé volt, és nem volt erjesztve. Hát, nem tudom, de elég nehéz elképzelni, hogy egy zsidó násznagy azt mondja, hogy figyelj már, a legjobb szőlőlét azt a végére tartogattad, öcsém. Úgyhogy a Bibliában a bor
és nem a szőlőlé, a bor Isten jóságának és áldásának jelképe. Tesók, akik nem isztok bort, tegyétek ezen túl magatokat, legyetek szabadok, de ne ítéljetek meg másokat is, akik bár a részegség bűn, de egy pohár bort megisznak, mert egy pohár bort meginni nem bűn. Oké, ugorjunk tovább, most nem akarok belemenni egy ilyen vitába. A lényeg és a lényegi kérdés, hogy miért változtatta Jézus a vizet borrá. Hát mert ez volt Jézus csodáinak a kezdete, és Jézus első csodája nem a betegek meggyógyítása, a halottak feltámasztása vagy a démonok kiűzése volt, hanem az, hogy bort adott a vendégeknek egy esküvői lakomán, és János ezt a csodát jelnek nevezi, és mint mondtam, a jel olyan valami, ami önmagán túlmutat, és az a célja, hogy tanítson minket valamire, hogy mondjon nekünk valamit Jézusról, és ez azt mondja nekünk, hogy Istent életünk minden részlete érdekli. És ha Jézus csodát tesz, hogy bort adjon egy esküvőre, akkor őt nem csak a vallási dolgok érdeklik. Az élet minden területével foglalkozik. Jézus meg akarta áldani ezeket az embereket egy esküvőn azzal, hogy borral látta el őket. És tudod, téged is meg akar áldani. Törődik a félelmeiddel, szükségleteiddel, problémáiddal, amelyekkel nap mint nap szembesülsz. És a legnagyszerűbb ebben a csodában az, hogy úgy mondja az írás, ezt az első csodatételét Jézus a galileai Kánába tette, ezzel kinyilatkoztatta dicsőségét, és tanítványai hitet tettek benne, hogy ilyen régésen fogalmazzak, tehát hittek benne. Tehát azzal, hogy bort adott a násznépek, Jézus megmutatta az ő dicsőségét. És János még hozzáteszi, hogy és a tanítványai pedig hittek benne. Ekkor történt, hogy Péter, Jakab, János, meg a többiek, akik még ott voltak, megmenekültek. Értitek? Itt nem csak arról van szó, hogy hittek benne. Hát jó, eddig mit csináltak? Hát itt jutottak arra a hitre, hogy Jézus az a valaki, aki valóban a messiás, aki valóban a megváltó, akit valóban érdemes követni. És tudjátok, ez az a hit, ami nektek is, nekünk is, mindenkinek életet tud adni. Ez az, ami örök életnek a forrása, a hit, mert hit által kapunk üdvösséget, hit által kapunk kegyelmet, és ezért nagyon fontos volt Jézus számára, hogy az ő tanítványai higgyenek benne, és első jelként ezért tett egy olyan dolgot, amivel megmentette az ő tanítványait, és hitre juttatta az ő tanítványait, hogy aztán az üdvösségük később teljessé lehessen. Mi tehát a csodáknak a célja? Általában nem öncélú dolgok ezek, hanem az, hogy megmentsék az embereknek az életét. De van egy másik nagyon fontos vagyok kijelentés is Jánosnál. A János 14-ben Jézus és a tanítványok ugye összegyűlnek egy emeleti szobába, a tanítványok pedig megkérdezik Jézustól, hogy hogyan juthatnak el az atyához. Jézus válasza ez volt, én vagyok az út, az igazság és az élet, és senki nem mehet az atyához, csak is én általam. Tehát, ha meg akarod ismerni az atyát, a teremtő Istent, Jézus az egyetlen út. Sajnos más út az atyához nem vezet föl. Szokták mondani, sok út vezet föl a hegyre. Ez önmagában marhasság, mert egy igazi, valódi, brutál hegycsúcsra, ami hát nem egy ilyen dombocska, oda nem lehet akárhogy, és nem lehet bármilyen irányból fölmenni. Általában legtöbbször egy út vezet oda, de tegyük föl, vezethetne több is. Ehhez a hegyhez, amin az élő Isten, a mennyi atya van, egyetlen út vezet. Úgy hívják, a názereti Jézus. Aztán a bűn által rabszolgasorba taszított és sátán rabságába tartott világnak is azt mondja Jézus, hogy én vagyok, Jesua, a te megváltód. Én vagyok, aki eljöttem érted, az Isten báránya, aki a saját életét adta, hogy fizessen érted, és felszabadítson téged. Ha Jézus hajlandó volt szenvedni, és meghalni, hogy a megváltód legyen, akkor mi mást tartana vissza tőled? Aki a saját fiát nem kímélte, mondja az írás az atyáról, hanem mindnyájunkért odaadta. Hogy ne adna vele együtt önként nekünk mindent? Róma 8.32. Tehát Jézus a te megváltód. Ha őt nem kímélte az atya, ha őt oda akarta adni az atya, szívesen adta önként, hát akkor mi az, amit te kérhetnél a te magad javára, amit ne adna meg neked a te mennyei atyád? Ha persze őt választod. Mert azt hiszem, hogy Jézus ma is feltenne nektek egy kérdést, ha ő maga a hatalmas vagyok, akkor te rá tudnád bízni az életedet?
És ha már úgy gondolod, hogy megtértél, újjászülettél, és mondjuk ez tényleg így van, és ezt a legfontosabb döntést, amit csak meghozhatsz az életben, te már meghoztad, akkor következetesen tartod magad ehhez, rábízod nap mint nap az életedet, a legapróbb dolgokban is. Ha pedig esetleg úgy hallgattad meg ezt az üzenetet, hogy még nem tetted meg, akkor tényleg ez a legfontosabb döntés. Rábíznád most az életedet erre a názáreti Jézusra. Ő teljesen odaadta magát, érted? Te is teljesen odaadnád magad ő érte? Ez a szövetség lényege. Ő mindent belead, te mindent beleadsz, és örökre együtt vagytok, és együtt lesztek. Ha szövetségbe jársz vele, akkor minden ígérete a tiéd. Ezért hadd bátorítsalak, hogy olvasd el János evangéliumát is, és ismerd meg Jézust egy újabb nézőpontból, és hagyd, hogy a te hited tovább növekedjen, és növekedjen, és növekedjen. Köszönöm a te figyelmedet, az Úr Jézus áldjon meg téged nagyon gazdagon. Ámen.